Újabb hazai győzelemmel lépett át a Kunszentmártonon a MAFC junior kézilabda csapata az MB2-es bajnokságban. Az alacsony színvonalú mérkőzésen a kötelező győzelem volt a cél, melyel harcban vannak a bajnoki címért a mezőtúri fiatalok. Úgy érzem, hogy az eleje az jól kezdődött, ott azért el tudtunk menni egy olyan 5-6-8 gólos különbséggel. A 15. percig ott egész jó volt, ott 2-3 gólt kaptunk még, csak azt hiszem, és utána valamiért kicsit fellágyult ez a védekezés, kimaradtak az ittszerek, aztán hát a fél időben ugye ez a több mint 10 gólos előny ez le is csökkent 7-re. Hát aztán a második fél idő elejét ezt megint gyengénkeztük, utána cserélgettünk, bejöttek a többiek, és akkor talán, hát nem tudom, de a vége feleit már elég sok gólt tudtunk megint lőni, de hát a védekezés szerintem az ma se volt egy erős pont a csapatnál, úgyhogy hát jövő héten reméljük, hogy sikerül keményebbre hozni. A jövő héten a Békés Csabával egy nagyon kemény küzdelemre számítunk, de hogyha ott sikerülne győzni, akkor én úgy gondolom, hogy ezt a bajnokságot már szinte azt mondhatjuk, hogy biztosan megnyertük. Mondom őszintén, hogy rajtam kívül még néhány játékos fáradtan érkezett a mai mérkőzésre, mert egy 3 napos nagykun viadalon vettünk részt, így emiatt volt bennem egy kis félsz, hogy a fiúk majd hogyan tudnak teljesíteni, de azok a srácok, akik pihentek voltak, a maximumot kihozták magukból, úgy érzem. Milyen program áll a csapat előtt, hiszen úgy tudom, hogy a nagy ellenfél a Kiskunmojsa kétszer is kikapott, amióta legutóbbit játszottunk, úgyhogy megnyílt az esély, és szerintem ezzel a győzelemmel át is vettük az első helyet a tabellán, ugye megvan az esély, hogy bajnok legyen a csapat. Mi jön ezután? Hát magunk is meglepődtünk, azt hiszem, hogy átkot szórtunk a fejükre, és a Békés Csaba után a Makó is bevette a Kiskunmojsai várat, mégpedig a saját pályájukon. Forró dróton égett a vonal a Facebookon, meg mindenféle vonalakon a srácokkal, és valóban nagyon fel vagyunk erre most pörögve, de akármilyen pörgető és adrenalin növelő érzés, egyben teher is. De a következő, a Békés Csaba lesz a legnagyobb falat, azt gondolom. Mitől olyan nagy falat ez a Békés Csaba? Hát ez a Békés Csaba egy elég jó fizikailag jó felépítésű gárda, és egyben azért inkább idősebb játékosokból áll, illetve van 2 olyan játékosa, aki volt már korosztályos válogatott is, akik hol az Orosházában játszanak NB1-ben, és ilyenkor tavasszal pedig visszaérkeznek Békés Csabára.